Tehát a korábbi tüntetések alapján sokan várták, hogy milyen párttal, illetve további politikai programmal jelentkezik. Most pártot nem jelentett be. Mi ennek az oka? Sikerült egyébként találni pártot, vagy mi várható ezen a téren? Sikerült többet is találni, mindennek rendelt ideje van. Nyilván az már ilyenkor taktikai és stratégiai kérdés, hogy mikor jelenti be az ember, mennyi időt ad az ellenségnek a támadásra és az ellehetetlenítésre. Én relatíve kevés időt szeretnék adni. Pontosan tudom, hogy egyébként az aláírásokat egy nap alatt össze tudjuk gyűjteni, az ajánlásokat, ami szükség van, tehát nekünk nincs sok időre szükségünk, de minél kevesebb időt szeretnék a propagandának adni. Értem, tehát akkor megvannak az alapok, megvan a párt, ezek szerint csak taktikai okokból vár még azzal, hogy bejelenti, hogy miről van. Így van. Szó volt egy egyesületről is. Ennek milyen szerepet szán a következő hetekben? Hát ugye ezt próbáltam elmagyarázni, nem tudom hova, vagy lehet, hogy kiírtuk, hogy ugye lesz a Talpra Magyarok közössége, ami nem egy jogi személy, de ez tényleg csak egy közösség, egy ernyőszervezet, és az alatt lesz az egyesület, a Légy a Változás Egyesület, és lesz a párt, és ugye ez a kettő jogi személy különböző lehetőségeket ad az embereknek. Ugye van, aki egy politikai közösséghez, politikai párthoz nem tud csatlakozni a munkája miatt, vagy egyébként nem szeretne, mert sosem volt pártag, viszont egy egyesületbe szívesen belép, szívesen lesz önkéntes, szívesen segít mondjuk közösségi tereket tisztítani, vagy közös programot szervezni, szívesen ad mondjuk szakmai tanácsokat. Tehát ez egy másfajta, az egy anyagi támogatást is lehet nyújtani, de azt gondolom, hogy ez egy teljesen más dolog, és azért próbálunk egy ilyen szélesebb perspektívát fogni, próbálunk úgy működni, mint egy modern politikai közösség, mint mondjuk a Fidesz, mint a polgári körök, pártalapítvány, párt, nem árt néha az ellenségtől vagy a versenytárstól tanulni, tehát én ezt szeretném követni. Tehát akkor ilyen helyi köröket, helyi közösségeket szeretnének létrehozni. És nyilván ez lejáratott dolog, hogy Kossuth körök, meg polgári körök, de nyilván szükség van, hát mi elmondtuk, hogy vidékre szeretnénk lemenni, eljutni minden településre, már persze ami fizikailag lehetséges. Ezt most éppen köröknek hívjuk, vagy mozgalomnak hívjuk, vagy közösségnek hívjuk, szerintem az teljesen mindegy. Az a lényeg, hogy minél több helyre elmenjünk, és a remény üzenetét elvigyük. Szerintem a jó úton voltunk, mert itt volt 250 vagy 400 ezer ember, rengeteg utóbbi évek, de lehet, hogy az utóbbi 10 év legnagyobb politikai rendezvényéről volt szó, amiről valószínűleg a propaganda média, meg a közmédia nem tudósít, vagy éppen hazudik, de itt azért nagyon sok ember volt, aki tudja vinni a hírét a reménynek. Szinte minden magyar településről volt, akit 2000-ig számoltuk, amikor írták az emberek, hogy honnan jöttek. Ugye minden európai országban voltak, Amerikában volt olyan állam, ahol a 50 család jött egy repülővel. Szóval azt gondolom, hogy ilyen politikai rendezvény nem nagyon volt még Magyarországon, és ez jó alapot ad arra, hogy a vidékre is eljusson a... És ahol én jártam egyébként, ott úgy vettem észre, hogy a fiatalokhoz, meg ugye általában az emberekhez eljutott, és nagyon kíváncsiak voltak, és általában nagyon támogatóak. Említette, hogy a NER-ből még van lehetőség kilépni, még van lehetőség arra, hogy az emberek meggondolják, akik ott politikusok meggondolják magukat. Számít arra, hogy esetleg a Fideszből érkeznek? Ugye korábban említette, hogy azért voltak például polgármesterek, akik megkeresték. Mikor fogják ők fölvállalni akár a nyilvánosságot, hogy nem csak a háttérben keresik? Én azt tanácsoltam nekik, hogy most még ha ezt jónak látják, és ha ez szerintük előnyös, akkor induljanak el fideszes színbe. Én nem gondolom, hogy van már olyan település Magyarországon, ahol jelenleg nagyobb előnyt jelentene a Fidesszel elindulni, mint mondjuk a Talpra Magyarok közösségével, de tételezzük fel, hogy valaki ezt szeretné, és nyilván utána is, hogyha... Ugye én nem nagyon szeretnék pártpolitikusokat látni, olyan pártpolitikust a mi közösségünkben, aki már egy regnáló pártnak, mondjuk egy magas szintű politikusa. De azt nem zárom ki, hogy egy 2-3-5 ezeres városban valaki párt, akár ellenzéki, akár kormánypárti jelölt volt, akkor dolgozzunk együtt. Nem látom egyébként értelmét, hogy miért kell egy 3000 fős mondjuk városban párt szinten indulni, miért nem civilek indulnak, szerintem sokkal jobb lenne, de ha már így alakult, akkor azt gondolom, és nekünk is pártunk lesz, tudunk közösen dolgozni. De én azt biztos vagyok abban, hogy a választások után, az önkormányzati után elég sokan fognak egyébként ki megpattani a Fideszből. Lefele megy ez a dolog, kezd ciki lenni Fidesz. Még vidéken is kezd ciki lenni fideszesnek. Tehát nem véletlenül nem csinálnak békemeneteket. Tehát láttuk, hogy március 7-én még 15-18 ezer ember volt pártbuszokkal, 100 milliós SMS kampánya, kíváncsi a főnökre. Változnak az idők. Elképzelhetőnek tartja, hogy esetleg kormányközeli körökből is lesznek olyan fideszesek, akik úgy gondolják, hogy érdemes lenne váltani? Hát én nem zárok ki semmit, de velük én nekem nagyon sok dolgom nincsen. Mit szólna hozzá, hogyha mondjuk Gulyás Gergely bejelentkezne? Hát azt elmondtam több helyen, nekem a Gergővel semmilyen gondom nincs, ő azon politikusok közé tartozik, amiknek nyilván néha nem mond igazat, mert ez is hozzátartozik a munkaköri leírásához, de egyébként nem lopcsal hazudik, és nem szerzett milliárdokat a közpénzből.
próbál becsületesen működni. Nem hiszem, hogy nekünk lenne közös politikai jövőnk. Ő azért, őt már megfőzték. Én még kiugrottam, mielőtt felfort volna a víz a BK-val, őt szerintem már megfőzték. Az EP listával kapcsolatban most nem tudtunk meg részleteket, tehát nem tudjuk, hogy még ki a második, majd a harmadik. Után, azt majd a párt bejelentése után mindennek rendelt ide. De alakul ez egyébként? Igen, meg azt úgy szeretnénk, hogy tényleg legyen ez a két, én befutó helyet szánnék ennek a hölgynek, meg úrnak, akiket ugye szeretnénk pályázat útján kiválasztani. Tudom, hogy egyébként ez egy formabontó dolog, de azt gondolom, hogy az jó, hogyha tényleg valamilyen szinten szakembereket fogunk kiválasztani. Bevárjuk a pályázatokat, szerintem elég sok fog érkezni pár nap alatt, utána abból a legjobb 10 szakemberek kiválasztják, és utána lesz egy lehetőség pár napra az embereknek, hogy kiválasztják, hogy tényleg ki az, aki kap 5 percig kortes beszéd lehetőséget Európáról, Magyarországról, és utána kiválasztják az emberek, és szerintem az egyfajta legitimitás már a listádnak. Nekünk nem fontos, nekem nem fontos, hogy kimenjek Brüsszelbe, sőt, én itthon szeretném ugye a pártot építeni és fölkészülni az országgyűlési választásra, de úgy általában ugye ez egy konc, ez egy kifizető helyként működött eddig Brüsszel, a Fideszes, meg az ellenzéki politikusoknál is. 5 év alatt mindegy 2 milliárd forintot lehet itt akasztani, mi nem ezért csináljuk, hanem tényleg olyan embert szeretnénk, olyan embereket, akik nyelveket beszélnek, és valamit el akarnak érni Brüsszelbe vagy Strasbourgban. Úgyhogy be fogjuk jelenteni nyilván hamarosan.